Az iskolában, a tanműhelyben, a háztartásban használatos berendezések, főzőlap, tűzhely, porszívó, rendszerint... A kézzel vagy testünk valamely részével hozzáérünk a szigeti... De most azt mindenek előtt nem közönséges, hanem... Olyan anyagot teríteni, amely jól szigetelt. Ajánlatos, hogy a lábbelénk is jól szigetelje. Mindenek előtt nem közönséges, hanem védőérintkezős, földet dugasoló ajzatot. A kézzel vagy testünk valamely részével hozzáérünk a szigetelés nélkül vezetéken. Nem tudjuk, ki van ez, hogy háztartásban. Nem mit? De amikor ott fogja! Nem tudom azt a szóval. Baki barát, Jézusom, világ mindenki látja, hogy itt egy sugópapír. Mindenek előtt nem közönséges, hanem... Az iskolában, a tanműhelyben, a háztartásban használatos berendezések, főzőlap, tűzhely, porszívó...